Péntek déltől vasárnap késő estig rúgták a labdát a Continental Arénában a 12. Kelet-Magyarország Eismann Hungária Kupa kispályás focitornán. A rendezvényen 30 együttes mért össze tudását, a csapatok összesen 58 meccset játszottak. Az esemény ezúttal már nemzetközi volt, mivel a határon túlról is érkezett résztvevő. Romániából érkezik a Szatmári Ördögök elnevezésű csapat, és azt követően még 4 megye résztvevői jelezték indulási szándékukat. Budapestről is jön csapat, Borsod, Hajdú és Szabolcs megyéből, jöttek csapatok a megyéből, pedig 16 településről. Tehát vannak itt nagypályás csapatok is, a Baktorántház, a Barabás, a Napkor, az Apagy, a Sényő, és mellette a Nyíregyházi Intersportvárosi Kispályás Bajnokságnak a krémje is itt van, nagyon szuper mérkőzéseket lát. Hála Istennek egyetlen egy sérülés nem történt, sportszerűek a csapatok, és én ezt köszönöm is nekik. A korábbi évekkel ellentétben ezúttal palánk nélkül kézilabda méretű pályán, viszont nagyméretű kapukra játszottak a csapatok. A csapatok nagyon örültek neki, hogy nem játszunk végül is a 60x40 méteres pályán. Egyik az, hogy nem történik annyi sérülés. Neki nyomták a palánknak a játékosokat, többször volt olyan válsérülés. Volt így a két játékvezetővel a lebonyolításra kerülő tornán, kevesebb a sérülés, kevesebb a vitatkozás, hiszen gyakorlatilag ott vannak esemény közelben a játékvezetők, viszont fantasztikusan sok gól van, ugye 40x20 méteres a pálya, és 5x2-es kapura játszunk. Nagyon jó csapatok jöttek el, nagyon jó játékosok alkották, tényleg igazi kispályás művészek, de a nagypályások is kitettek magukért, hiszen egyre több olyan csapat jutott tovább, akik már benne vannak a felkészülésbe is. A tornát végül a Big Cash Poker Club csapata nyerte a két baleszci és a tavalyi győztes Martin Berthold előtt. A gólkirályi címet a két balesztis Lakatos László szerezte meg, a legjobb kapusnak a győztes csapat hálóőrét, Jakuska Csabát, a legjobb mezőnyjátékosnak pedig a Martin Bertoldos Szirágyi Ákost választották meg a szakemberek.